figyelem, csak az idő az a karat. Az élet megtanított, hogy nincs menekvés, csak az út, amit kitalálok magamnak. Küzdelem napjainkban mindennapi rutin, de én nem hagyom, hogy elnyomjon, mint egy muzi. Is mondtam, elérem, amit akarok. Azt mondják, menjek, de én mégis maradok. Ilyen vagyok, én szállok csak szabadon. Az idő, mint a homok, szem a homok órán. Folyton pereg, nem áll meg soha többé. Ahogy száll, úgy veszel mindent magával. Kérdezem, hol vagyok én ebben a világban. Emlékek szállnak, mint madarak az égen. Ahogy boldogság, máskor fájdalom az égen. De nekem mennem kell, hájt engem a pénz, úgyhogy engedj el. Én már 6 éves koromban színpadon álltam. Nem rappelkeztem, hanem énekkel. Én vagyok a legnagyobb testvérem, ébredj fel. Pereg, mikor valami mindegy, egyszer minden véget ér, de ez így ver ennyi. De ez így ver ennyi.